Életem első 20 és eddigi legszebb 20 éve köt engem Újkígyóshoz. Mindig egy olyan érzés fog el, ami az alapot, a biztonságot, a múltat és a gyökeret jelenti a számomra. Alapvetően az életet a föld szeretete, a munka megbecsülése, a családi összetartás, az értékeknek a megbecsülése, továbbvitele jellemezte, és ez jellemzi tulajdonképpen ezt a 200 évet is. Itt van mögöttünk és alattunk a több ezer éves múltunk, és itt van ezen a múlton egy élő közösség, ahol minden megpróbáltatás ellenére a mai napig ismerik az emberek a kertészkedés titkát, az állattartás csínyát, bínyát. Azok az ízek, amit nagyanyáink őriztek, azok nagyon komoly értéket jelentenek. És ha valaki ezt egyszer megkóstolja, akkor rádöbben arra, hogy én többet más miatt nem is eszem, hiszen megtaláltam a jót. Nagyon jó szívű emberek és nagyon jó vendégfogadó emberek laknak Újkígyóson, akikhez mindig szívesen jövünk és meglátogatjuk őket. Az újkígyósi pálinka, az újkígyósi kolbász lassan hungarikumnak követeli majd be magát. Az újkígyósi Galiba napok egy olyan gasztronómiai és kulturális rendezvény, ahová akkor is érdemes ellátogatni, hogyha az ember esetleg nem pont Újkígyóst tűzte ki célul. Tessék elmenni, tessék jól érezni magukat, mert hogy az újkígyósi ember mindenkit tárt karokkal vár.